트램이나 지하철 같은 대중교통을 이용하는 직장인들이 출근길에 가볍게 들렀다 갈 수 있는 서점이 있습니다. 바퀴 달린 서점, 쾌니브 세키르입니다. 바퀴 달린 마차를 개조해 만든 서점인데요. 책값이 아주 착합니다. 품질 좋은 책인데 버스비보다 쌉니다. Az ifjúságiból mindig nem lehet eleget kitenni az ifjúságihoz. Látom, hogy itt vannak a mesekönyvek, ez is ifjúsági könyv, tudod? Ezek pedig magyar, igaz? Igen, ez gyermek, ezek gyermek. 서점주 코바치 이베트 씨는 마차 서점이 움직이는 지식 판매점이길 원합니다. Ezért kell érdemes mindig belenézni, ne csak a kiadó alapján, hogy Móra Ferenc könyvkiadó. 그래서 직원 교육은 사소한 것까지 챙깁니다. Mert akkor tényleg itt kell ezeket a hézagokat. Látod, az ABC szerinti sorrendet a magyar irodalomnál és a világirodalomnál tartjuk. És az ABC 중고책을 팔지만 고가의 신간책을 다루듯 하죠. Van konkrétan valami, amit keres? Nézem, hogy ez a Valkari csak a 2-es kötet. Ezt köszönöm, hogy... Példány lenne akkor. Jó. Tegyük félre. 한 번이라도 이용해 보면 단골이 된다는 서점. Ha megtaláljuk a második kötetet, akkor tegyük oda félre önnek. Jó, egy hét múlva kb. Jó. Akkor kérlek, kérdezz rá este, jó? Jó. A csoportban, és kért ki. Igen, hogy ennek kell a... Szoktam én keresni, Krúdi sorozat. Félreteszem. Abból pedig sok szokott. A Krúdi az itt szokott lenni a... Abból mindig sok szokott. Igen, ebből a sorozatból van sok. Elleni. 손님의 독서 취향을 줄줄 꿰고 있는 이베트 씨는 손님이 원하는 책은 끝까지 찾아줍니다. Hát megnézi bent a kollégánk, meg tudja, minden nap jönnek új könyvek bent is, és válogatja a könyvtáros kollégánk, és akkor megkérjük, hogy erre a szekére, az ön nevére küldje. Irodalmi kalendárium. 사회활동가로 오래 일했다는 이베트 씨. 마차 서점은 어떻게 생각해냈을까요? 2013-ban a testvérem, Veres Márton, aki magyar történelem tanár volt. Ő arra jött rá, hogy nem olvassa az ifjabb generáció, az úgynevezett Y meg Z generáció mély, színes, ritka szép nyelvünket. Mivel értett egy kicsit az antikvitáshoz is, ezért tudta, hogy nagyon sokan a használt könyveiket kidobják a szemétbe, vagy szeretnék tovább adni más embereknek, de nem tudják milyen módon. És így jött az ötlet, hogy régi könyveket megmenteni, továbbadni embereknek, és valahol az utcára vinni az embereknek, nem boltba, hanem az utcán, ahol belebotlanak a könyvbe. 아름다운 모국어를 지키자는 생각에서 출발해 버려지던 책에 새로운 생명을 불어넣는 마차 서점. Sűrű járok erre, de máshova is járok, ahol ilyen könyvszekér van. Szeretek olvasni, és vannak témák, ami otthon nincs, és itt tudom beszerezni a könyveket, vagy sorozatot. 설립 당시엔 기증자와 구매자 모두를 만족시킬 방법을 찾는데 많은 공을 들였다는데요. A könyveket főként adományokból szerezzük be. Nagyon sok ember kifejezetten örül annak, hogy nem kell kidobja a könyveit, ha örökölt könyveket, ha túl sok a könyve, ha költözködik kisebb lakásba. Az, amiért alakult a magyar nyelvnek a védelme, a magyar nyelvet menteni, különösen az angol behatástól és a leegyszerűsítéstől, másrészt pedig az embereket menteni a könyvek által, hogy elérhető áron tudjanak venni az emberek könyveket.